Szurtunk tegnap. Nyakkendőm se tudom bekötni. Tiszta idegroncs vagyok. Jaj, mi van a száddal? Kicsit rávertem. Ám baj? Csöppet rászáradt. Nem érdekel ez most. Le kell ugranom szexklubba. Cső édes. Puszi, valami? Megint a kurváidhoz mész, mi? Szia, mami! Gyere, Pamela! Szia, Geci! Jaj, aranyanyám, Zsoki már nem szűz. Ne tudd meg, bazd meg. Úgy elverem, mint a rongyot, bazd meg. Picsába. Azért, mert te már semmit nem tudsz, te vénfasz. Ne nézd, Zsok, mert bepörgök. Mi van, bazd meg? Hozzám beszélsz? Nyomok olyan sallert, bazd meg, hogy véged lesz, mint a Twin Peaksnek, bazd meg. Oké, gyere. Fölállok, meghalsz. Gyere ki, te vénfasz. Megint ki akarsz kapni, bazd meg, sírni fogsz, gecó. Meglátod, bazd meg, elsírod magad? Hogy képzeled te ezt, büdös kurva? Kurva az anyád. Na tűnj a farmomról, te. Hülye buzi. Szarok a farmra, bazd meg. Büdös kurva vagy, te mindig is az voltál. Úgy hallottam, csinálsz egy partit, édes. Egy rakat kurvát meghívtam, nagy bulit csapunk. Engem is meghívsz, édes, tudod, mit tudok? Emlékszel még? Tessék? Ki az? Uram, a kurvák megjöttek. Jó van, köd be őket. De gyorsan. Henki, sziasztok, nyasgem. Hülye buzik. Na mit akartok? Megjöttetek? Piaet hoztatok? Gyere, beljebb. Mi van, Henki? Csoki, a város legjobb kurváját szedted föl, ez igen. Te mindig értettél ehhez, gratulálok hozzá. Ó, azt hittem ismersz, Henki. Mindig is nagy menő voltam a szakmába, de most tanuld meg. Ez a nő az enyém, senki másé. Engem meg se kérdeztek? Pedig én akkora kurva vagyok. Bébi, úgy ismerlek, mint a tenyeremet. Mi a fasz értünk mi ide? És a kurvák hol vannak? Fiát se látok, csezd meg. Lehet, hogy berágtatok rám, fiúk, de én azt mondom, dugó van. Mi a fasz beszél ez itt? Fiúk, a bulit minél előbb el kell kezdenünk, nem értitek? Se nő, se pia, de ez nem gond. Fölhozatom. Kezdjük el a bulit, én ezt mondom, fiúk. Nem ezt a picsába. Most akkor mi van, fiúk? Lesz buli vagy nem? Hát, bazd meg. Ki a faszom, keres már megint. Uram, jött újabb két kurva. Ó, eszem faszom meg el, kapcsold be ezt a szart. Mi az? Kapcsold. Kapcsold a központra. Szia, szívik, megint én vagyok az. Ez hiányzott nekem. Picsába. Ó. Na mindegy, valamit kitalálunk. Ne. Mi ez? Kedves nézőink, híreket mondunk. Megnyílt Jockey Ring Sex Klubja az elmúltszában. A tulajdonos mindenkit szeretettel vár. Elég, fiúk, elég ancúrozásból. Szia, édesem. Olyat kúrunk leesik az állat. Jó poén volt, fiúk, mi? Most komolyan beszélek, édes. Ó, nem tudom még, baby. Igazán, nem mond nekem ezt. Ó, ne szóljál bele, dugi pofi, jó? Dagyás, kusba legyél, jó, bazd meg? Ó, Szívi, olyan szép, amikor ilyen csúnyán be. Há, ismeredsz már te is, nem? Ezt neked mond. Jó van, kus, most meg. Wow!
Menjünk a gecibe, bazd meg. Menjetek, jaj, de jó, egy kis nyugalom. Végre elmentek. Ezt vártam én is, pici. Ígyunk valamit. Húrhatnánk is egyet, nem? Úgy benne az ágyba, tudod. Az igazság. Nem vagyok makanos kedvembe, baby. Ugye, amelyes lezavarunk egy pár menetet. Nem tudom. Régebben se állt már fölfaszom. Majd legjobb lesz, ha elverem egy kicsit csalánnal. Ez lesz a legjobb. Ha nem sikerül, akkor nem kúrunk. Majd meglátom még mi lesz. Ígyunk a faszomra. Hülye buzi. Tűnjünk el innen, gyere, baby. Ne dobáljatok már, basszátok meg. Szevasztok, szia! Ciao. Ki lehet ez? Nem tudom. Gyere, menjünk, nézzük meg, jó? Szia! Együtt össze ez a kompaktus. Szevasztok gyerekek. Na, jó van, beszélni akarok hozzátok. Na, figyeljetek rám, jó? Figyeljetek! Figyeljetek már rám! Kus legyen már, na, emberek! Na, azt akarom mondani. Itt ez a nő mellettem, mindjárt közelebb hozom, megmutatom. Ezt meg lehet kúrni, ezt a nőt. Hát nem olcsó, nem mondom. Ez az ember. Örüljetek, gyere ide. Tessék, itt van. Na, kérem az első jelentkezőket, tessék, ki akar először vállalkozni? Na, gyerünk, hát. Na, komolyan beszélek most. Gyerünk, emberek, hát tomboljatok, hogy valami, örüljetek. Ez az, jaj, faszok vagytok. Na, csend legyen, jó? Faszomat meg leszophatjátok, az igazság. Annyit mondok nektek. Elmentek a picsába, jó? Az én fiam! Ja, kurva nyelvet! Hello, néger! A szabad bubi! Ajja! Bazd meg! Hadd figyorogjak már egyet! Én fiam, alapomat fölveszem.